I found a love for me. Well, darling, just dive right in and follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. Just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Oh, darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes, you're holding mine. Between my arms, barefoot on the grass, while listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it, darling. You look perfect tonight. I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own.
is, Tüskei Szabolcs és Hegedűs Anna Mária. Megjelentek előttem két tanú kíséretében azzal a szándékkal, hogy egymásnak adott szavukat előttünk is megerősítsék, és azzal megpecsételjék a közös élet iránti vágyukat. A házasság közösség, melynek alapja a házasságkötés. Meghitt összhangot teremt, amelyben a házastársak tisztelik és támogatják egymást. Önállóan választják meg a munkájukat és foglalkozásukat. Hogy a házasság fennállása érvényes legyen, az anyakönyvvezető és a tanúk előtt válaszolniuk kell a következő kérdésre. Kérdezem Önt, kis Tüskei Szabolcs, hogy szabad akaratból lépe házasságra az itt megjelent Hegedűs Anna Máriával. Igen. Kérdezem Önt, Hegedűs Anna Mária, hogy szabad akaratból lépe házasságra az itt megjelent kis Tüskei Szabolcssal. Igen. Az Önök egybehangzó kijelentései alapján kihirdetem, hogy kis Tüskei Szabolcs és Hegedűs Anna Mária házasságot kötöttek. Kívánom Önöknek, hogy házasságuk boldog és sikeres legyen. Köszönöm. Én az ifjú pár! Thank you.
sokszor nagy-nagy értékeket, mondjuk én erényeket. Ha most egyik tekről másikról egyik szót kellene mondani, kezdeni azzal, hogy nem szabad, hogy kitartó személy, Anna Mária pedig egy körültekintő. Hogy most miért is mondom ezt? Hát szimpatikus számomra az, hogy és általános iskolásként szabad, hogy kitartóan közeledett Anna Mária felé. Ha kellett, akkor egy prüsmocik is vásárolt neked, hogy lehet, hogy nem is már tudalni is általános iskolásként, hanem valakin keresztül jött ezt el. És Anna Mária pedig különlegítő volt, hisz Szabolcs közeledésében egyből vagy álmodban alatt fogadtam, hanem vártott ezzel a igennel már az utóbbalvás idején. Szabolcs, nyilatkozzál Isten és az Anya Szent Egyház színe előtt, akarod-e a jelenlévő Anna Máriát feleségül lenni? Akarom. Mondd tehát utánam. Anna Mária. Anna Mária. Isten szent színe előtt. Isten szent színe előtt. Feleségül veszlek. Feleségül veszlek. Anna Mária, nyilatkozzál Isten és az Anya Szent Egyház színe előtt. Akarsz-e a jelenlévő Szabolcshoz feleségül venni? Mondd tehát utánam. Szabolcs. Isten szent színe előtt. Feleségül megyek hozzád. Most megkötött házasságokat az egyház nevében érvényesnek nyilvánítom és megáldom az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. Isten engem úgy segíjen. Isten engem úgy segíjen. Nagyasszonyunk a boldogságos Szűz Mária. Nagyasszonyunk a boldogságos Szűz Mária. És Istennek minden szentjei. És Istennek minden szentjei. Hogy a jelenlévő Anna Máriát szeretem. Hogy a jelenlévő Anna Máriát szeretem. Szeretetből veszem feleségül. Szeretetből veszem feleségül. Isten rendelése szerint. Isten rendelése szerint. Az Anya Szent Egyház törvénye szerint. Anya Szent Egyház törvénye szerint. És hogy őt el nem hagyom. És hogy őt el nem hagyom. Holtomiglan, holtáiglan. Holtomiglan, holtáiglan. Semmiféle bajában. Semmiféle bajában. Isten engem úgy segíjen. Isten engem úgy segíjen. Isten engem úgy segíjen. Nagyasszonyunk a boldogságos Szűz Mária. És Istennek minden szentjei. Hogy a jelenlévő Szabolcsot szeretem, szeretetből megyek hozzá feleségül, Isten rendelése szerint, az Anya Szent Egyház törvénye szerint, és hogy őt el nem hagyom, holtomiglan, holtáiglan, semmiféle bajában, Isten engem úgy segíjen. Csókoljátok meg a hűség gyűrűjét, húzzátok egymás ujjára, és mondjátok utánam. Anna Mária. Anna Mária. Viseld ezt a gyűrűt. Viseld ezt a gyűrűt. Szeretetem és hűségem jeléül. Szeretetem és hűségem jeléül. Az Atya, a Fiú és a Szent Lélek nevében. Az Atya, Szabolcs, viseld ezt a gyűrűt, szeretetem és hűségem jeléül, az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. Nevében, és természetesen káblátársam nevében is gratulálok, és nagyon sok boldogságot, sok szépet kívánok nektek a házas életetekre. Fogadjátok szeretettel azt a keresztet, amire az imént kimondtátok, az első szavait. Természetesen fogadjátok emlékül ezt a gyertyát is, amit ma a házas életetek kezdetén
közösen meggyújtottatok, akár évfordulókkal, akár más alkalmakkal is meggyújthatjátok, és nem csak akkor, de olyankor talán különösképpen imára kulcsolva a kezeteket, kérhetitek bőségesen, folyamatosan a Jóisten áldását. És ezt szeretném utolsó kívánságként is megfogalmazni most a szertartásban, hogy legyetek mindig nyitottak Isten felé. Olyan szép lenne, ha tudnátok és akarnátok is, majd így a házas életetek folyamán közösen legalább egy estimát elmondani. Olyan szép lenne, ha Jóisten ott lenne a mindennapi életetekben. Hisz az nem csak azért fontos, hogy valami formalitást, valami külsőséget teljesítsünk, hanem azért, mert ő az, aki kész és képes is titeket szeretetben egyben tartani. Hát ezért legyetek biztosítottak felé, és én bízom abban, hogy még 75 évben is élvezhetitek az ő segítségét, az ő szeretetét és az ő áldását. Az Úr legyen veletek! Áldja meg benneteket a mindenható és jóságos Isten, az Atya, a Fiú és a Szentlélek. A házasságkötés szertartása ezzel véget ér, menjetek békével. Hajde, kide sa srećom. Ide muzika.
szülők! Elérkezett ez a nehezen várt óra. Ideje, hogy a mi napunk is megforduljon jóra. Ezért hát szépen kérem a kedves szülőket, készítsék fel útra édes gyermeküket. Tele van a szívem sokféle érzéssel, mit elmondani nem lehet egy egyszerű beszéddel. Szemem iszám, egyszerre nevetne is sírna, öröm és bánat lelkembe van írva. De rossz lesz elmenni abból a hajlékból, hol engem eddig megóvtak minden gondtól, bajtól. Ahol édesanyám a széltől is megóvott engem, ahol drága apám sokat törködött felettem. Ahol megtanultam minden emberséget, derék munkásságot, hitet, tisztességet. Lehet néha nap mérges durcás szóval, hirtelen fellángoló konok indulattal, megbántottam kenteket. Én, mint egy ostoba gyermek, de szívem akkor nem volt jelen. Most, mikor őszintén vizsgálom szívemet, nincs lenne más, csak igaz szeretet. Szeretet van benne, és gyermeki hála, mit magukhoz köt, szívem minden szála. Igaz, ezt a legény szívből megszerettem, erre az életre én nekiígérkeztem. De hiszem azt, szülőimnek ezzel az elhatározással nagy örömöt szereztem, hiszen hát egy szülő sem azért nevelné fel a lányát, hogy kívánja néki a vénlányok sorát. Mondhatik még sok mindent, mert sok mindent érzek, de csak a szív gazdag, a szavak pedig szegények. Befejezem immár soraimnak árját, követem az életbe szívem kezes párját. Csókold meg családot! Húzzá a mennyasszonyért, hadd szóljon! Gilékomban szól a maga, boldogságom határa. Oh, yeah.
pajpa šta Bog daje. Thank you.
Jézus.